10 tény a C-vitaminról. Az aszkorbinsav antioxidáns tulajdonságokkal bír, vízben jól oldódik. Megtalálható mind a növényi, mind az állati szervezetben, a legtöbb állat szervezete képes előállítására. Aszkorbinsavban gazdag növények, a csipkebogyó, a paprika, a paradicsom, a citrom és a zöld és levőz főzelékfélék. Azért kapta a C-vitamin nevet, mert eredetileg citrusfélékből nyerték ki. Szerepe van a sejtlégzésben, gyorsítja a sebgyógyulást és a kötőszövet regenerációját, részt vesz a csont és a porcképzésben. Fizikai megterhelés esetén a szervezet C-vitamin igénye növekszik, melyet pótolni kell. Számos vizsgálat azt igazolja, hogy a nagy dózisban bevitt C-vitamin pozitív hatással van a szív- és érrendszerre, és az infarktus megelőzésében rendkívül fontos szerepet játszik. Nagy dózisban a C-vitamin hatásos a vírusos fertőzések megelőzésében és a szervezet roborálásában. A C-vitamin védi az erek falát, csökkenti a koleszterinszintet és a különféle oxidációs károsodásokat. A C-vitamin fogyasztás komoly hatással van a különféle ráktípusok megelőzésében, illetve a tumornövekedés lassításában.